az az igazság, függetlenül attól, amit a mami mond, hogy mi már szakítottunk jó párszor. Szakítottunk. Igen. Na gyere ide, picinyem. Ki vagy te? Te vagy a világ legcukibb kisbabája. Te még csak egy icuri-picuri kis mogyoró vagy, de mégis hatalmas, gyönyörű szemed van. Bizonyám, és nagy kerek pacakod. És hatalmas baba popód. Szeretem a nagy popókat. Jó, nagy baziseg, más nem számít. Engem a többi nem kábít. Sétál a nő icipici a cipő, de tompor a ring, mint a tengeri bárka. Oh, te jó ég, Emma, hiszen te nevetsz. Édes virágom, hiszen még soha nem nevettél, ezt még soha nem csináltad. Apuci megnevettetett, igaz? Nos, apuci repművészete. Mi? Szeretnéd tovább hallgatni? Az anakondám nem áll fel. Nekem csak a nagy se kell. Jaj, de gonosz apa vagyok. Szia! Phoebe-t felöltöztettük, ma találkozik a szülőkkel. Annyira ideges, és annyira helyes. Képzeld, megnevettettem Emmát. Hogy micsoda? Én meg lemaradtam róla, mert közben kisminkeltem azt a hülye kis hippit. Hát igen, tudod, olyan igazi kis emberi nevetés volt. Olyan. Csak nem ilyen ijesztő. Értem. És mivel tudtad megnevettetni? Én elénekeltem, illetve elreppeltem a nagyságú bébit. Hogy micsoda? Te elénekelted a mi csecsemő lányunknak azt a számot, ami arról szól, hogy egy pasas csak nagyseggű nőkkel szeret dugni? Igen, de ha jobban belegondolsz, ez elősegítheti az egészséges énkép kialakulását. Ugyanis még a nagyseggű nők is, vagy a zaftos párnák is... Kérlek, ne vedd előtt tőlem. Figyelj, kérlek, ne vessem maminak. Mosolyog, na kérlek. Nem vicces, igaz? Szóval neked csak az a malac, repet sarkú rep kell, mi? Vagy másfajta rep is megfelel, mert a mami is tud reppelni. A nevem Mami, figyelj, angyalom. Tudod, a babák is... Aj, nem tudok reppelni, jól van szívem. Csak azért teszem, mert annyira szeretlek. És tudom, hogy nem árulsz el senkinek. Igaz? Jó, nagy baziseg más nem számít. Engem a többi nem kábít. Sétál a nő icipici a cipő, de a tompora ring, mint a tengeri bárka. Igen. Jó nagy, baziseg más nem számít. Engem a többi nem kábít. Ma hiszen te nevetsz. Ó, te tényleg nevetsz, és tényleg szereted a nagy popókat, igaz, kicsim? Ó, drága kis perverzem. Szia! Lemaradtál róla, annyira nevetett. Olyan édes pofa volt. Csodálatos, ennél gyönyörűbb hangot nem is hallottam még. Igen, ezt én is tudom. Na, és mivel nevettetted meg? Hát, tudod, én megpróbálkoztam ezzel-azzal, mindenfélével, az icipicipókkal. Te is a malazdalt énekelted, ugye? Semmi más nem jött be, csak a fenékkel neki. Csak dőlt? A lé! Az ingemet tépte szét! Hé, haver! Yeah! Haver! Yeah! A csajod segge elég nagy? Jó nagy! Hát rázd meg! Rázd meg! Rázd meg! Rázd a seggedet! Ami belefér! Na, még egyszer az elejétől! Jó nagy baziseg más nem számít! Engem a többi nem számít! Rachel, mit művelsz itt a szerencsétlen gyerek előtt? A szinkront az HBO készítette.